Okay. Greetings everybody. Üdvözlet mindenkinek. Here we are again. Újra itt vagyunk. It's a Thursday. Csütörtök van. Time for the Word of God. És ideje van Isten igéjének. And today I would like to speak about what is threatening our happiness. És ma arról szeretnék beszélni, hogy mi veszélyezteti, mi fenyegeti a boldogságunkat, az örömünket. When I speak about happiness and think about us as a believers, as a Christians. Amikor örömről gondolkodok, és rólunk, mint hívőkről. You know, so in the light of being Christian, I think about happiness and joy. És a kereszténység fényében gondolkodok az örömről és a boldogságról. Not something abstract. Nem valami elvont módon. Okay, let me read two portions. Hadd olvassak fel igehelyeket. And the first one is in Matthew 5:11. Az első az Máté 5:11. And it says here, "Blessed are you when others revile and persecute you, and utter all kinds of evil against you falsely on my account." Azt mondja, boldogok vagytok, ha szidalmaznak és üldöznek titeket, és hazugul minden rosszat rátok fognak miattam. Okay, and another portion. És egy másik helyen. It's Luke 10, verse 20. Lukács 10, a 20. vers. It says, "Do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are written in heaven." De ne annak örüljetek, hogy a lelkek engednek nektek, hanem inkább annak örüljetek, hogy nevetek fel van írva a mennyben. So, in the first portion, in the first passage, tehát az első igehelyen it says, "Blessed are you when others actually humiliate you, when they persecute you." Azt mondja, hogy boldogok, áldottak vagytok, amikor mások megaláznak és üldöznek titeket. And they say all kind of evil stuff about you. És mindenféle gonosz dolgokat mondanak When they rólatok. falsely accuse you. Amikor hamisan vádolnak. So like, blessed are you. Azt mondja, hogy áldott vagy. Happy are you. Boldog vagy. You know, so it's okay. It speaks about our Christian happiness and joy. Ami keresztény örömünkről és boldogságunkról beszél. But how we can still be happy if all these kind of things happening and our emotions are kind of don't agree with this. De mégis hogy lehetünk boldogok, ha mindez megtörténik, és az érzelmeink nem igazán értenek egyet ezzel? It's like I'm not smiling, I'm not, jumping out nem of joy. Nem mosolygok, nem ugrálok örömömben. But Bible still speaks about happiness, about joy. De a Biblia mégis az örömről és a boldogságról beszél. And then on the other hand, és aztán a másik oldalon, do not rejoice in something. Ne örülj valaminek. That is actually it's not the real, maybe it's not not the real one, not the deepest one. Ami talán nem a valós, nem a legmélyebb. So don't rejoice, the spirits are subject to you. Ne örülj annak, hogy a szellemek, a lelkek engednek neked. But rejoice in something different. Hanem valami másnak. So something which I can be so naturally excited about. Valami, ami felől annyira izgatott lehetek. And he said, like, be careful with this. És azt mondja, hogy ezzel légy óvatos. On other hand, a másik oldalon, when there is a huge pressure on me, amikor van rajtam egy hatalmas nyomás, he says, like, be careful with this too. Azt mondja, hogy ezzel is vigyázz. Because you are still blessed, you are still can have a joy. Mert még mindig áldott vagy, még mindig örülhetsz, lehet boldogságod. So, and actually there's a secret. És van egy titok. And Jesus is revealing this secret. És Jézus leleplezi ezt a titkot. How to protect our happiness. Hogy hogyan védjük a boldogságunkat. From the suffering. A szenvedéstől. And from the success too. És a sikertől is. Because those two can be just, both of them can influence Mert us. ez a kettő, mindkettő hatással lehet and ránk. Can lead us astray, can lead us away from
where we have to be. És elvezethet minket onnan, ahol lennünk kéne. And I thought, okay, what is the secret actually? És így gondolkoztam ezen, hogy oké, mi ez a titok igazából. And it is actually great is your reward in heaven. És azt mondja, hogy nagy a te jutalmad a mennyben. Great is your reward in heaven. Nagy a te jutalmad a mennyben. Okay. The effect, the result of this reward that is in heaven for us. És a hatása, az eredménye ennek a jutalomnak, ami a mennyben vár ránk. I think this is the only way how we can enjoy the fullness of glory of Jesus Christ. Úgy gondolom, hogy ez az egyetlen módja annak, hogy élvezni tudjuk the fullness of glory of Jesus Christ. Jézus Krisztus dicsőségének a teljességét. Okay, I know that you can switch off right now. Tudom, hogy most azonnal ki tudnál kapcsolni. But just think about this. Let me read one verse. Erről. Csak hadd olvassam fel egy verset. John 17 verse 24. János 17 24. vers. Sorry. Bocsánat. It says, Father, I desire that those whom you have given me, that they may be with me where I am. Azt mondja, hogy Atyám, azt akarom, hogy akiket nekem adtál, azok is velem legyenek ott, ahol én vagyok. That they may behold my glory which you have given me. Hogy megláthassák az én dicsőségemet, amelyet nekem adtál. For you have loved me before the foundation of the world. Mert szerettél engem már a világ teremtése előtt. Okay, that they may see and behold and experience my glory. Hogy ők láthassák és megtapasztalhassák az én dicsőségemet. That you gave me. Amit nekem adtál. So it's really so interesting. És annyira érdekes. So God has prepared amazing rewards for us in heaven. Do we believe or not? Isten elképesztő ajándékokat készített elő nekünk a mennyben, akár hisszük, akár nem. You know, people who are already walking with God for many years, they can become a little bit sarcastic with these kind of things. Emberek, akik már hosszú évek óta járnak Istennel, hívőként, néha szarkasztikusak lehetnek ezzel kapcsolatban. Yeah, I heard about this. Igen, már hallottam róla. But like, don't lose the focus of this. De ne veszítsd el ennek a fókuszát. You know why Bible says about this, that miért beszél erről a Biblia? There's a reward waiting for us in heaven. Hogy jutalmak várnak ránk a mennyben. Because it will and can and will affect us right now, today. Mert ez képes hatással lenni, ez hatással van ránk ma. You know, and it's very important. És nagyon fontos. Because, you know, we are under effect anyways. Mert így is úgy is hatások alatt vagyunk. Like under the earthly things that affecting us. A földi dolgok hatása alatt, amik hatást gyakorolnak ránk. Or we can be under the effect that God has promised us. Vagy azoknak a dolgoknak a hatása alatt, amiket Isten ígér nekünk. Anyway, something will affect us. Így is úgy is valami hatással lesz ránk. You know, why one way or another. Vagy így, vagy úgy. But I can choose. De kiválaszthatom, eldönthetem. What will? Hogy mi lesz az. So it's so interesting. And Jesus says, Father, Father, please. És annyira érdekes, Jézus azt mondja, hogy Atyám, Atyám, This is my desire. Ez az én vágyam. Whom you have given me. Whom you have given me. Akiket nekem adtál. That they may be with me where I am. Hogy velem legyenek ott, ahol én vagyok. And it's not only just a physically place. És ez nem csak egy ilyen fizikai hely. But spiritually also. Hanem szellemileg is. That they would be where I am. Hogy ott legyenek, ahol én vagyok. That they may see my glory. Hogy láthassák a dicsőségemet. Yeah. So Jesus actually, he tries to protect our happiness, our joy. És Jézus igazából próbálja védeni a boldogságunkat, az örömünket. First from suffering. Először is a szenvedéstől. The suffering is a big thing actually. A szenvedés egy nagy dolog igazából. You know, it can influence us greatly. Nagyon is hatással lehet ránk. You know, it can lead us away. Elvezethet minket. It can turn us into the bitter person. Egy keserű emberré változtathat minket. You know, things that I say like, okay, I just cannot take it more. És csak azt mondhatom egy idő után, hogy oké, én ezt tovább nem bírom. So just you know, let me go. You know, it's like úgyhogy csak hadd menjek. You know, so and Jesus tries to protect
És Jézus próbál védeni, the deep joy that we have védeni a mély örömöt, amink van. from the sufferings that actually we will face in our earthly life, time to time. A szenvedésektől, amivel szembe fogunk nézni a földi élet során időről időre. So again, Matthew 5 Újra Máté 5, and verses 11 and 12 too now. és a 11. és a 12. vers is. Blessed are you when men shall humiliate and persecute you and shall say all kinds of evil against you falsely for my sake. Boldogok vagytok, ha szidalmaznak és üldöznek titeket, és hazugul minden rosszat rátok fognak miattam. It said rejoice. Azt mondja, örüljetek. I mean, like, he speaks about a deep joy. Egy mély örömről beszél. He doesn't say like a fake it. Nem azt mondja, hogy csak játszd meg. He says like remember. Hanem emlékezz. Don't forget. Ne felejtsd el. Just remember and think about this. Emlékezz és gondolkodj erről. Rejoice. Örüljetek. And be exceedingly glad. És örvendezzetek. For your reward is in heaven. Mert a jutalmatok a mennyben van. And it is great. És bőséges. He doesn't say like you have something in heaven. Nem azt mondja, hogy hát vár rátok valami a mennyben. It's like and you will discover if it is like a big thing or small thing. És aztán majd rájössz, hogy ez egy nagy dolog vagy egy kicsi. And then you will surprise. És aztán meglepetés. It's like so great reward. Hanem bőséges jutalom. Something that you don't expect. Valami, amire nem számítasz. Something that you know that you didn't deserve. Valami, amiről tudod, hogy nem érdemled meg. It's like, and then it just lands on your lap. És aztán csak ott landol az öledben. And you're just absolutely shocked because you know that none of this you deserve. És aztán teljesen le vagy döbbenve, mert tudod, hogy ebből te semmit nem érdemelsz meg. Big part of it is just because you've been just, making a small leaps of faith. A nagy része csak azért van, mert ilyen kis hitbeli ugrásokat csinálsz. Just small steps, little. Csak kicsike lépéseket. And you don't count it as a being some heroic act or something. You say like, I'm just surviving. És nem úgy tartod számon, mint valami nagy hősiesteket, hanem úgy, hogy hát csak túlélek. But for him, de számára, he said like, okay, let me make out of this something great. Ő azt mondja, hogy oké, hadd csináljak ebből valami nagyszerűt. So, and this way he protects my joy. És ezen a módon ő megvédi az én örömömet. How great reward in heaven. Milyen nagy a jutalmatok a mennyben. It saves our joy. Ez megmenti from effect of persecution and effect of humiliation. Az örömömet a hatásától az üldöztetésnek és a megaláztatásnak. So, reward in heaven saves this joy. Tehát a jutalom a mennyben megmenti ezt az örömöt. Because this persecutions, like bad things, as I said, can have really big impact on our life. Mert az üldöztetésnek, ezeknek a rossz dolgoknak, ahogy már mondtam, igenis nagy hatása lehet az életünkre. In other words, más szavakkal, you can go through really just, through crazy situations. Átmehetsz igazán ilyen őrült helyzeteken. You can be crushed. Összetörhetsz. You can be betrayed, you can be whatever. Elárulhatnak, akármi. And still, és mégis keep your joy. Megmaradhat az örömöd. Still come out as a victor, as a conqueror. Mint egy győztes, mint egy hódító. On the other hand, és a másik oldalról, he protects our joy from success. Megvédi az örömünket a sikertől. It's so interesting. Annyira érdekes. When in Luke, as we read in Luke 10:20 says, ahogy olvastuk Lukács 10:20-ban, do not rejoice. Ne örüljetek, ne annak örüljetek. So he's just kind of putting some limits. Tehát igazán csak néhány ilyen korlátot állít fel. And he kind of warns us. Hogy figyelmeztet minket. So like, yeah, you can rejoice, but be careful. Hogy örülhetsz, de legyél óvatos. Do not rejoice in this, that the spirits are subject to you. Ne annak örüljetek, hogy a lelkek engednek nektek. But rejoice over something that is actually will last.
that will over something that will last. hanem valami olyannak, ami maradandó. For example, your names are written in heaven and nothing can touch it, nobody can erase it, nobody can do anything with this. Hogy a nevetek fel van írva a mennyben, és ezt senki nem törölheti ki, nem tudnak vele mit csinálni mások. He said this Ő ezt azért mondta. because his disciples were so much excited Azért mondta, mert a tanítványai annyira izgatottak voltak. that they went and like the spirits were just obeying them and stuff. Mentek, és a lelkek csak engedelmeskedtek nekik. You know, and they started to put their joy in a ministry success. És elkezdték az örömüket a szolgálatbeli sikerbe Oh my God, you have to be really careful with this. Ezzel nagyon óvatosnak kell What if lenned. today you have the best day ever? Mi van, ha ma van a legjobb napod? You know, and you're still like, oh, I believe so deeply in my És azt mondod, heart. hogy annyira mélyen hiszek a Because szívemben. today you had great day at Mert ma outreach, nagyszerű or napod volt az you met evangelizáció somebody során. and you shared the gospel and person was Találkoztál absolutely valakivel, touched by this. megosztotta az evangéliumot, és az embert az nagyon mélyen megérintette. And you can be so excited És annyira izgatott lehet. and you bind your Christian life and everything, you know, to this event. És hozzá kötöd az egész keresztény életedet ehhez az eseményhez. So in Luke 10:17 they said, És disciples aztán said, a Lukács 10:17-ben a tanítványok azt mondták, even demons, még az ördögök you know, is. for them it was such a huge thing. Számukra ez annyira hatalmas dolog volt. But for God, Istennek something different is bigger. valami más, nagyobb. For me, because oh my God, it's shocking that even demons Számomra ez ilyen lenyűgöző, hogy még az ördögök are is subject to us in your name. It's like engedelmeskednek nekünk a nevedben. I feel like I'm like a wizard or I'm some magician, you know. It's like Úgy érzem magam, mint valami varázsló vagy mágus. I feel like, oh my God, I have superpower. Úgy érzem, hogy hát egy szuper erőm van. You know, it's like, and he says, hey, careful. És aztán azt mondja, hogy hát óvatosan. Because it can cut their joy Mert elvághatja az örömüket. from something stable, from the anchor that holds this joy. Valami stabiltól, valamitől, ami horgonyként tartja ezt az örömöt. You know, one thing, Egy dolog, like one event, egy esemény, you know, and if I bind my Christianity, you know, like my everything to this ministry success, és hogyha hozzákötözöm a kereszténységemet, vagy bármimet, mindenemet ehhez a szolgálatbeli sikerhez. and tomorrow comes the new season, challenging season in my life. És aztán holnap jön egy új időszak, egy kihívó időszak az So what életemben. will happen to me? Mi fog történni velem? You know, I will start to blame. El fogok kezdeni I will hibáztatni. start to search whom to blame. El Myself, fogom kezdeni keresni, hogy hát akkor most kit tudok hibáztatni? My brother, Magamat? sister, Az én testvéremet? my church, A gyülekezetemet? my relatives, my A family, rokonaimat? A családomat? because something is wrong, right? Mert valami nincs rendben, igaz? But nothing is wrong. De semmi baj nincs. It's just life here on earth. Ez Welcome csak to az the élet club. itt a földön. Üdv a klubban. You know, it's like it's normal. Normális. You know, we have up and downs here. Vannak hullámvölgyeink. You know, there's a winter today Ma tél van, and it's cold. és hideg. Tomorrow is the summer, it's very hot. Holnap meg nyár lesz, és nagyon meleg. So it's a part of life. Ez az élet része. But there's something. De van valami, There's an anchor. ami horgony. And God says, yeah, I want you to hold that your joy, your happiness would be actually connected to this anchor. És Isten azt mondja, hogy szeretném, hogyha ezt megragadnád, hogy az örömöd ebben horgonyozzon. So he tries to protect our joy Tehát megpróbálja megvédeni az from örömünket. the threat of success, doesn't matter how weirdly it sounds. A siker fenyegetésétől, teljesen mindegy, hogy ez mennyire furán hangzik. By promising us something greater, much greater. Azáltal, hogy valami sokkal nagyobbat ígér nekünk. Greater is a reward that is waiting for you in heaven. Much greater. You cannot even comprehend Nagyobb it. a jutalom, ami rátok vár a mennyben. Sokkal nagyobb, össze se tudod hasonlítani.
You don't even know what does it mean that your names are written in heaven. Nem is tudod, hogy mit jelent az, hogy a neved fel van írva a mennyben. But one day you will understand how huge it is. De egy nap meg fogod érteni, hogy ez mennyire hatalmas. Your inheritance is infinite. Az örökséged végtelen. It's eternal. Ez vég nélküli. It's sure. Ez biztos. So our joy, our deep happiness is safe. Tehát az örömünk, a mély boldogságunk biztonságban van. Not suffering, not success can destroy this anchor. Sem szenvedés, sem siker nem tudja elpusztítani ezt a horgonyt. And the anchor is, És a horgony great is your reward in heaven. az, hogy nagy a ti jutalmatok a mennyben. This is such a secure anchor. Ez egy annyira biztos horgony. Your name is written there. A te neved ott fel van írva. It is secure. Ez biztos. So he anchored and protected our happiness. Tehát az ő horgonya megvédi a mi boldogságunkat. You know, of suffering saints. Protected the happiness of suffering saints. Megvédi a szenvedő szenteknek a boldogságát, örömét. In reward of heaven. A mennybéli jutalom. He protects the happiness of successful saints. És megvédi az örömét a sikeres In szenteknek. the same anchor. Ugyanaz a horgony. Reward of heaven. A menny jutalma. And by this, És ezáltal he frees us from suffering of the worldly pain. megszabadít minket a világi fájdalom szenvedésétől. And of pleasure too. És örömétől is. You know, worldly suffering, worldly success. A világi szenvedés és világi siker. You know, because it's all temporal. Because it's all temporal. Mert ez mind időleges. You know, rejoice, that's not a problem. Örülj, ezzel nincsen probléma. Cry, it's not a problem. Sírj, ezzel nincs probléma. But understand the deeper things of the situation. De érts meg mélyebb dolgokat a helyzetről. You know, he's not asking us to be a robots. Nem arra kér, hogy robotok legyünk, But he's asking us to be a deeper thinkers. hanem hogy egy mélyebben gondolkodó. And people who understand the real situation. És olyan emberek, akik értik a valós helyzetet. And I think it can help us in many different situations. És úgy I'm gondolom, sure. hogy nagyon sok különböző helyzetben ez segíthet minket. Biztos vagyok benne. Okay, so think about the anchor of our joy. Szóval gondolkodj az örömünknek a horgonyáról. You know, and just hold on to this. És csak ragad meg. Because God protects you and he helps you with all of this. Mert Isten védelmez téged és segít mindenben. Okay, thank you for your time. Köszönjük az And I időtöket. hope your day will be awesome. És reméljük, hogy nagyszerű napotok lesz. Especially after we just read the Word of God and thought about this. Kivált kép azután, hogy olvastuk Isten igéjét és gondolkodtunk God erről. bless you so much. Isten áldjon. You're awesome. Nagyszerű vagy. See you. Bye.